Facebookja, állj már le! Happy birthday! Mi van, valakinek születésnapra van? Mi a fasz? Nem tudok róla. Telefonnak mennyire elfog eleválasztani tőle? A Berger Balaton kérnek, mert kurva nyelve. Ne káromkodj Attila. Attila. Na, végre. De koncentrálj! Nagyon jó. A végre én vagyok. Oda né! Az igen! És komoly! Tapsoljatok, mert én nem tudok. De ne várj! Ritmusra tapsol! Mi? Micsoda? Fújj, de előbb kívánj valamit. Boldog születésnapot! Igen. Boldog szülinapot! Basz, kurva, de jó néz Köszönöm ki. mindenki. 12 le... Ja, az 21. Igen, 12. Köszönjük. Isten éltessen sokáig! Na, Isten ajándékot! éltessen! Köszönöm. Isten Köszönöm. éltessen! Köszönöm. Milyen érzés? Boldog születésnapot! Megleptetek, de tényleg! Nem is Én gondoltam volna. nekeltem neked már a happy birthday! Nem sejtettem semmit, de nem tudom, hogy csináltátok. Egy hete itt állt, bazd meg. Ott dugdostuk fönt. Ja, az otthonról föl Komolyan? megcsináltam. Nem. Hát megcsináltam a múlt héten, az meg azt mondta, hogy több egy hétig. Lefotóztátok? Nagyon szép volt. Mennyien vagyunk? Mert lefotózom. Hát de csak Az egészet ilyet, hülye vagy? Nehogy fölvágj, az egészet ilyet. Jó. Ráfér a tányérra? Szerintem szárnyak lefotózva. Na, mindenki kér, ugye? Igen, csak egy vékonyat.